Sok szeretettel köszöntök mindenkit, most már minden technikai akadály elhárult. Ezen a hétvégén lesz egy különleges rendezvény, egy úgynevezett Krion hétvége, ahol résztvevő és a főszereplő Lélek, aki már eddig 13 könyvet jelentetett meg Krion csatornázásaiból, az ő üzeneteivel. Viszont ezúttal két új vendéget is hozott, és az elsőt hadd mutassam meg, aki egy nagyon érdekes ember, dr. Todd Ovokaitys. Thank you very much. Ő egy balti származású orvosként végzett ember, aki egyébként orvosi szakmán belül foglalkozik belgyógyászattal, tüdőgyógyászattal, sürgősségi ellátással, és rengeteg kutató munkát végez. Azért is érdekes, mert ő orvosilag is a helyén van, foglalkozik technikával, és foglalkozik spiritualizmussal, de majd erre kitérünk. Nagyon fontos még elmondanom, hogy olyan kutatásokban vett részt, mint például a ma használatos aspirin, szilárd aspirinnak, az a feldolgozás, hogy minél gyorsabban felszívja a szervezet, és minél kevesebb mellékhatása legyen, vagy például olyan gyógyszereken, vagy olyan kutatásokon is dolgozott, ami például a hívet ellenállóvá teszi az emberi szervezetet, tehát hogy minél jobban ellenálljon a HIV vírusnak. És akkor jön a kérdés, hogy kerül ebbe a társaságba, akik az univerzum üzeneteit hordozzák magukkal? Very good question. Thank you. Nagyon jó kérdés. And I believe we're coming to a time where science and spirituality aren't going to be separate anymore. Meggyőződésem, hogy olyan idők következnek most, amikor a tudomány és a spiritualizmus már nem fog elkülönülni egymástól. I think we're going to find that the idea of using intuition and spiritual messages and all the spiritual systems is going to provide information to make the science work even better. Az is meggyőződésem, hogy olyan kor közeleg, amikor az intuíció és a spirituális tudás segíteni fog abban, hogy a tudomány minél jobban, minél rugalmasabban tudjon működni. And when we combine both, the information about the body and its chemistry with the use of the mind and spirit, the results we get are much better than one or the other alone. Amikor pedig elérkezünk oda, hogy a test működéséről szóló információkat kombinálni tudjuk az elme működéséről szólóakkal, akkor a végeredmény is sokkal jobb lesz, mint bármikor korábban. Mennyire furcsa érzés az, hogy egy ilyen tudományos fokozatokkal bíró orvos, aki jelenleg is adjunktusként működik, a spiritualizmust összehozni a tudománnyal. Tehát, hogy ez jelen pillanatban azért nagyon szegregálódik, tehát hogy szétválasztódik, mert azt mondják, hogy az kemikália, és hogy a hit gyógyít. De hogy nála valahogy ez összeér ez a két dolog. Yes. Röviden összefoglalva nagyon furcsa érzés. Oké. Ugye maga a tudományos fokozatok és ezek a kutatómunkák adnak egyfajta hitelességet, amit ő mond. Mekkora ellenállással kerül szembe, és akkor legyen ez a kérdés inkább. The focus that we have had more than anything for my doctor and scientist colleagues is simply getting the data. Tulajdonképpen az orvos kollégáimmal leginkább arra fókuszáltunk mindig is, hogy bizonyos adatokhoz hozzájussunk. From the scientific standpoint, doing studies that are well designed, that are asking scientific and medical questions in the right way, that are conducted well, that generate the data, that prove the principles, that give statistically significant answers, is our way of providing the credibility that the scientific community needs.
Tulajdonképpen megint csak ugye röviden összefoglalva a folyamatot, arra törekszünk mindig mi orvosok, doktorok, hogy olyan kutatásokat bonyolítsunk le, olyan vizsgálatokat, olyan tanulmányokat végezzünk, amelyek minden egyes olyan követelménynek megfelelnek, amelyet a tudomány előír, ahhoz, hogy ez valóban hiteles, statisztikailag valóban számításba vehető legyen. Tehát gyakorlatilag ez orvosként a mi érdeklődésünknek a fókusza. And even when we get into things that are more esoteric, like using the voice in certain ways to sing tones or to have large groups of people singing tones in patterns, even that can be subjected to scientific study. És az érdekes, hogy akkor, amikor már ezoterikusabb dolgokról beszélünk, például arról, hogy hogyan tudjuk a hangot gyógyításra használni, vagy hogy az, hogy bizonyos kórusok, dallamokat énekelnek, milyen gyógyító hatást fejthet ki, akkor is pontosan ugyanígy igazolni tudjuk ezt tanulmányokkal, hitelt érdemlő orvosi bizonyítással. And sometimes it is true that association with spiritual groups and metaphysics, for some scientists, that just closes everything. És természetesen igaz az, hogy bizonyos akadémikusoknak, bizonyos tudósoknak a szemében az, hogyha valaki egy ezoterikus szervezetnek vagy közösségnek a tagja, az azonnal ok arra, hogy minden ajtót bezárjon az illető előtt. However, when I'm actually with groups of scientists, even if they're very conservative, and I can present all the information, the study designs, and the data, then I've always had a good reception. De még ennek ellenére is azt kell mondanom, hogy a legkonzervatívabb kollégáimra is igaz az, hogy amint az ezoterikusabb témákban is tudom prezentálni azokat a tudományos eredményeket, a megfelelő adatokat, a megfelelően megtervezett és kivitelezett kísérleteknek az eredményeit. Tehát, hogyha ezt prezentálni tudom nekik, akkor megszűnik az ellenállásuk. A most hétvégén megrendezésre kerülő Krion napokon túl lesz hétfőn-kedden egy workshop, aminek az a címe, hogy a DNS titkai. Most már azt gondolom, hogy akik például nézik ezt a műsort, tudják, hogy a DNS-ünk sokkal több mindent tud, mint amit a tudomány annó decumá állított erről az egészről. Mi lesz ezen a workshopon? Többek között hallhatjuk például ezt a lemúriai kórust, akik a tobozmirigy aktivitással foglalkoznak? Yes, happy to. Természetesen boldogan mesélek. The workshop will have the esoteric, which will be learning the ancient tones that were used a long time ago when we could keep ourselves young, as I understand from Kryan, just by singing these tones in a certain way. Először is lesz egy ezoterikus része a workshopnak, ahol megtanulunk majd dolgozni ezekkel a bizonyos tónusokkal, ezekkel a dallamokkal, amelyeket Kriontól tudom, hogy korábban arra használtak az emberek, hogy szó szerint megfiatalítsák önmagukat. So there are 6 main areas that we're going to share in the 2 days. 6 fő terület van, amelyet feltérképezünk majd a 2 nap során. From the scientific side and our research, we have advances in 4 different areas that are basically ahead of all other laboratories. Tudományos értelemben 4 olyan területről fogok tudni adatokat, információkat mondani, amelyek meghaladják minden más eddig ismert laboratóriumi kutatásnak az eredményeit, tehát előttük járnak. And very interestingly, part of that includes our work with agriculture. Nagyon érdekes, hogy még földműveléssel kapcsolatos témánk is lesz. In the last 2 years, we've done 2 very large growing studies. Az elmúlt években ugyanis folytattunk 2 nagyon fontos termesztéssel kapcsolatos kísérletet. And if we activate the nutrients that are given to plants, és ebből kiderült, hogy ha aktiváljuk azokat a tápanyagokat, amelyeket a növényeknek adunk,
we have found that we can increase yields very significantly. Akkor nagyon meg tudjuk növelni a termést. So in agriculture, my colleagues tell me if you increase yields by 7% or more, it's very significant. A kollégáim, akik a földműveléshez nagyon jól értenek, azt mondják, hogy egy 7%-os növekedés már nagyon jelentősnek számít. And this year we've increased the yield of beans by 80%. És ebben az évben baboknál például 80%-os növekedést tudtunk elérni. And corn over 100%. Kukoricánál pedig 100%-ot is meghaladott. And we've increased the nutrition by anywhere from 300 to 1500%. És a tápanyag értéket pedig 300-500%-kal is képesek voltunk megnövelni. Csak ezzel a hangolással? With taking formulas designed for plants that are applied to the leaves and stems called foliar. Tehát egyfajta formulát alkalmaztunk méghozzá a szárra és a levelekre. And those have been tested over 20 years, and we've just made them better in the last 2 years with our laser technology. Ezek a kísérletek már folytak az elmúlt 20 évben is, de az elmúlt 2 évben értük el ezeket a kiemelkedő eredményeket lézer technológia használatával. So we increased the effects of the nutrients by roughly 2 to 5-fold. Tehát tulajdonképpen megkétszereztük, illetve meg 5-szöröztük gyakorlatilag a tápanyagértéket. And because this is sprayed on the plants, it can even work in bad soil. És mivel ezt a bizonyos anyagot permetezzük a növényekre, ezért még olyan talajnál is jó eredményeket érhetünk el, amelyik nem jó termőtalaj. So it's much more yield while preserving the soil and eliminating pesticides and having very nutrient-dense, high vibrational, consciousness enhancing food. Tehát ezzel olyan élelmiszereket tudunk előállítani, amelyek egyrészt jobban teremnek, megkímélik a termőtalajt, sokkal tudatosabb táplálkozásra késztetnek, még a kártevőket is távol tartják, és számos más előnyüket is fel tudnánk sorolni. Tehát, hogy egyszerre kiméljük a földet, tehát, hogy nem viszünk be több műtrágyát, olyan haszontalan szert, ami esetleg kimeríti a földeket, de közben növeljük a termést. Sőt, az emberek rezgését is növeljük ezek szerint. Exactly. Igen, Oké, meséljen nekem egy picit arról a saját lézer technológiájáról, amit alkalmaznak többek között itt is ezek szerint. So this technology was inspired by a vision. Yeah. Tehát egyfajta vízió segített ezt a technológiát kifejleszteni. This DNA vision. Exactly. Yes. Nem véletlen, hogy egy DNS spirált formázott a kezével. And in this vision, DNA told me that DNA is vibrational. Maga a DNS is vibrációs alapú. And responds like a key into lock if you make the right electromagnetic vibrations. És úgy felel, hogyha úgymond megfelelő kulcsot helyezünk az árba, hogy különböző elektromágneses rezgések a legjobban működjenek. So we created a laser that has a more complex waveform. Tehát egy olyan lézert hoztunk létre, amelynek egy komplexebb hullámformája van. Most lasers have a beam that travels forward in a spiral. A legtöbb lézernek a sugara spirálisan halad előre. And they're all going that way. És mind ugyanabba az irányba. So you get an amplified wave. Tehát akkor, amikor megnöveljük az amplitúdóját a hullámnak, What we've created is a spiral counter-spiral. de amit mi előállítottunk, az egyszerre tartalmaz spirált és ellen spirált. The geometry of the wave is the same as the geometry of DNA itself.
Tehát ezáltal magának a lézersugárnak a geometriája megegyezik a DNS geometriájával. Oké. Ez esetben a lézer, próbálom lefordítani. I'm just trying to translate myself. Hogy a lézer az gyakorlatilag mint fény, rezgés vesz részt ebben a formulában. Tehát, hogy az információkat viszi át gyakorlatilag. Yes, and in a different way because the spiral, counter spiral also makes it interdimensional. De másféleképpen egy kicsit, mert hogy ez a fajta hullámszerkezet, ez még interdimenzionálissá is teszi. So we apply amplified interdimensional information that we can adjust with very high precision with the color of the laser and all the frequencies we can add to it. Tehát, hogy magának a lézernek a színével és az összes hozzáadott rezgéssel tudjuk elérni azt, hogy nagyon precízen oda tudjuk továbbítani az információt ebben a komplex, interdimenzionális hullámban, ahová szeretnénk. And one of the most interesting things we're now doing, perhaps the most important, is this beam goes very deeply through tissue. És talán a legfontosabb dolog az, hogy ez a bizonyos lézersugár, amiről beszélünk, nagyon mélyen tud behatolni a szövetekbe. Most lasers stop within 5 millimeters. A legtöbb lézer 5 mm-nél megáll. At least if it's a visible laser. Ha csak nem már látható lézerfényről beszélünk. That was for the scientists out there. Ezt most csak azért tettem hozzá, hogyha tudósok is hallgatnak, akkor megnyugtassam őket, hogy precízen fogalmaztam. And what's very, very interesting, we've created a waveform, a message that attracts stem cells to go where the beam is. És az az egyik legérdekesebb dolog, hogy egy olyan hullámformát hoztunk létre, egy olyan üzenetet, úgymond, amely gyakorlatilag oda vonzza az őssejteket, ahová szeretnénk, hogy kerüljenek. So we can direct stem cells to the brain in a little area of Parkinson's and make Parkinson's better within a day. Tehát ezzel akár azt is elérhetjük, hogy az őssejteket az agynak arra a területére küldjük, amelyet a Parkinson-kór érint, és a Parkinson betegek akár egy napon belül jobban lehetnek. We've even reversed heart failure within the hour. Még nagyon komoly szívbetegséget, szívmegállást is sikerült megakadályoznunk egy óra alatt. And spinal cord injury within a few weeks. És néhány hét alatt fel lehet gyógyulni egy komoly gerincvelő sérülésből is. So in general, our results are much faster and much better than any of the other stem cell labs in the world. Tehát a mi eredményeink egyrészt sokkal hatékonyabbak, másrészt sokkal gyorsabbak is vagyunk, mint bármelyik másik őssejt laboratórium a világon. And then there is a very, very big discovery. És van egy másik óriási felfedezés. Huge. Hatalmas. And Forever young. see. Szóval ez örök ifjúságról van szó? Igen van. De bocsánat, pont ezen gondolkoztam, ha így gyógyít, akkor újra termeli a sejtjeinket, tehát hogy... Possibly. Lehetséges, hogy így lesz. So here's what's very, very interesting. Our bodies, from the time we are in the embryo form, Tehát most jön a nagyon érdekes dolog. A testünk még embrió formában are making perfect stem cells. tökéletes őssejteket állít elő. And there's many of them in our body when we're born. És nagyon sok van a testünkben, amikor megszületünk. But at the time we're born, they fall asleep. De amikorra megszületünk, alvó állapotba kerülnek. So they could heal the body, but they rarely do. Tehát képesek lennének meggyógyítani a testet, de nagyon ritkán fordul elő, hogy tényleg megteszik. And they maintain their one-day-old state until they're awakened like Sleeping Beauty. És megőrzik ezek a sejtek ezt az egynapos korukban fölvett alvó állapotot, egészen addig, míg újra nem aktiválják őket, amikor felébrednek a csipke rózsika álmukból. So with the laser, we've learned how to wake them up.
És a lézerrel rájöttünk, hogy hogyan tudjuk felébreszteni őket. Okay. So it's your perfect cells, one day old, and we can send them anywhere to make that tissue much younger. Tehát fel tudjuk ébreszteni az egynapos őssejteket, el tudjuk őket juttatni a testben bárhová, és ezáltal olyanok lehetünk, mint akik megfiatalodtak. And that can be done repeatedly over time. És ezt időről időre meg tudjuk ismételni. Not unlike the temples of rejuvenation. Egészen úgy, mint a templomok, ahol örök ifjúságra lelaki betér. The ancient way, the new way. Az volt az ősi módszer, ez pedig az új. Oké, legfontosabb kérdés, mikor lehet menni hozzá Amerikába jelentkezni? I would like to go. Next week. Jövő héten. Rendben. Oké. Az előbb ugye említettem, akit érdekel, hogy szeretne dr. Todd Ovokaitys-szel találkozni, az a www.firstcreon.hu oldalon talál mind a hétvégéről, mind a workshopról további információkat. Az előbb ugye beszéltünk, hogy ezen a workshopon a DNS titkairól lesz szó. Bejátszik itt a Lee Carroll féle 12 DNS-ről szóló csatornázás, amit Creontól kapott. Tudományosan 2 darab DNS-t ismerünk, de hogy ebben a csatornázásban 12-ről van már szó. Yes. So there are two things that are very important. Van 2 nagyon fontos dolog ezzel kapcsolatban. The first is that the laser itself, according to Cryon, unlike ordinary lasers, is able to activate the interdimensional strands directly. Először is a mi lézerünk, ahogy Creon mondja, abban különbözik a többitől, hogy képes aktiválni az interdimenzionális sejteket. According to Cryon, it works particularly by activating the so-called 9th layer, which is the bridge layer. Creon szerint különösen az úgynevezett 9. réteget, tehát más néven a híd réteget tudja aktiválni. Which then translates to activating all the higher layers up to 12 and all the ones that go from the 2 physical up to 9. És ezáltal el tudunk aztán jutni a 12. rétegig is, és a másik irányból pedig a 9. ismét. The craziest thing Cryon has said about it De a legőrültebb dolog, amit Creon mondott a lézerről, is that the way it alters time and dimension, if it's applied to the body, it can clear the akashic record for that problem all the way to the whole akashic record. hogy annak köszönhetően, ahogy az időt és a dimenziókat befolyásolni tudja, ha belép a testbe, akkor képes arra, hogy egy bizonyos adott problémának a teljes akása feljegyzését törölje. So not just healing the condition, but clearing any predisposition to ever get it again. Tehát nem csak egy konkrét problémát képes meggyógyítani, hanem gyakorlatilag az összes olyan predispozíciótól meg tudja tisztítani a szervezetet, amely az akása feljegyzésekben van. Oké, tehát kvázi az összes előző életünkből hozott probléma. Oh. Absolutely super. Hát ez fantasztikusan hangzik. Nagyon jó. And the second is we'll be teaching the method of specialized tones we call pineal tones. A másik pedig, hogy ezeknek a bizonyos tónusoknak, egész pontosan a tobozmirigy tónusoknak a működésével foglalkozunk. And these may sound strange, but they're specific tonal patterns done in certain ways, often with 2 groups of people singing different things, and that creates many complex harmonics and overtones. And it also produces very high harmonics above the range of human hearing. All these factors together stimulate not only the physical DNA, but also the higher dimensional DNA that Cryon describes. So it's one of the powerful ways to activate, balance, and clear the full DNA pattern, and even to begin activating abilities that have been dormant, not just to make the body young, but to enhance intuition, clairvoyance, thinking, cognition,
and all the other abilities we associate as higher functions that people may have to study many years, meditate many years to start to get. This can be an accelerator. Tehát gyakorlatilag a másik nagyon fontos dolog az, hogy ezeknek a dobozmirigy tónusoknak a használatával, amely úgy működik, hogy két különböző kórus képes két különböző harmóniát előadni, amely aztán így adódik össze egy sokkal komplexebb, harmonikussá, és mindenféle komplex felhangokat tud kialakítani, akár az emberi hallás határain túl is, hogy mindez úgy működik, hogy nem csak a testi DNS-t, hanem az ezoterikus Krion által emlegetett DNS-t is úgy tudja aktiválni, hogy ezzel olyan képességeket tud magában az ember előhívni, amelyeknek ugye nem is volt addig tisztában a létezésével, sőt, ugye nagyon sokan évekig gyakorolják, tanulják, amíg képesek lesznek ezeket elérni. Gondolok itt például a tisztánlátásra, csatornázás képességére, tehát nagyon sok ehhez hasonló adottságra. That was very good. Yes, yes. Bocsánat, Anna, hogy kínzunk itt. Annyit tudjon mindenki, hogy ő most találkozik ő is Taddal először, és ezeket az információkat itt neki helyben kell lefordítania. So, those that attend the workshop that I'm having, it's Monday and Tuesday, and because of all the complexities in the scheduling, that we will allow people to come just for Monday. And even just coming Monday, people will learn enough of the tone patterns to qualify to sing with a group of hundreds of people in Europe next May in Mont-Chamonix in France. Oh. So we're gathering a big choir, the first big one in Europe next year. De alapvetően az is egy nagyon fontos tudnivaló a workshopommal kapcsolatban, hogy mivel annyira komplex információk fognak elhangozni, ezért annak örülnénk jobban, hogyha minden résztvevő mind a 2 napon ott tudna lenni, tehát hétfőn és kedden is, és nem csak hétfőn, de már hétfőn is olyan komplex tudás birtokába lehet jutni, amellyel aztán majd részt lehet venni egy olyan kórusnak a munkájában a jövő évben, amely Franciaországban fog összeállni. Pont ezt akartam kérdezni, hogy hogyan lehet csatlakozni. Well, it requires training. Természetesen ehhez sok gyakorlás kell. Which is why we'll be having a specific program, which part of it will be training into the methods and the patterns. Ezért is van az, hogy a saját képzésünknek is része olyan fajta gyakorlás, amellyel a speciális módszereket ismertetjük meg. And the training is also offered online, but it's usually much better live and in person. És ezt a fajta tudást online is igyekszünk átadni, de azért be kell vallani, hogy ez személyesen általában sokkal szerencsésebb. Tehát erre most ebben a 2 napban lesz lehetőség? Yes. Okay. Nagyon igen, jó. Természetesen. and how to be 8 to 12 years younger in 2 months. És azt is megtanuljuk, hogy hogyan lehet akár 8-12 évet fiatalodni 2 hónap alatt. Én megyek, tehát hogy én ott leszek. I'm going. Ezek fontos I'll dolgok. be there. Nagyon szépen köszönöm, hogy rendelkezésünkre álltál. Megismerhettünk egy nagyon érdekes embert, akire végre tudok hivatkozni, hogy mind tudományosan, mind spirituálisan megalapozott, és érdeklődve várom mind a Krion hétvégét, mind a workshopot. Köszönöm szépen!